Akkor most kezdhetjük? Akarsz valami bevezetni? Miklós, akarsz valami bevezetést? Köszöntést, hallgató. Üdvözlök mindenkit, és üdvözöljük professzor Giannafaelle Loddo Olaszországból. Ő fog tartani ma önöknek egy előadást elég érdekes témában, üvegszerkezetek, és egy egész érdekes kutatási témát az ElectroChromikus üvegekről, ami egy rendkívül érdekes téma, úgyhogy fogadják szeretettel az előadását. Fülöp László tanár úr felajánlotta a tolmácsolást, úgyhogy ő fog tolmácsolni, a professzor úr pedig angolul fog előadni. Köszönöm. Oké, köszönöm szépen. Én már hallottam nagyjából legalábbis egy 2 évvel ezelőtt, vagy 3 évvel ezelőtti előadását, úgyhogy van elképzelésem, hogy miről lesz szó, ezért mertem vállalkozni a tolmácsolásra. I can? Yes. Szóval azt hiszem, akkor kezdhetjük, ugye? So, good evening. We'll start to study the electrochromic glass from 2009. Tehát 2009-ben kezdték tanulmányozni ezt az elektrochromikus üveget. When we start to study, we don't know what was the electrochromic technology. Amikor elkezdték ezt a munkát, nem tudták még, hogy mi ez a technológia. I think probably you too, you don't know what is the electrochromic technology. Lehet, hogy önök se tudják, hogy mi ez az elektrochromikus technológia. So, I share my lectures in 2 parts. Tehát 2 részből fog állni az előadása. In the first part, I talk about the glass in general. Első részben az üvegről általánosságban. And I show you the several kind of glass you can find in the commerce. Tehát különböző típusú üvegeket, amiket a kereskedelemben mindennapi használatban találnak. So in this case, I can introduce you to the AC technology. Tehát körülbelül 18 technológiát fog bemutatni. And in the second part of the lecture, I show you our research. És a második részben pedig be fogja mutatni az ő kutatásaikat. So, the glass in the history is a very old material. Tehát a történelemben ez egy nagyon régi anyag. We don't know who discovered this material. Probably was the Phoenicians. Nem tudjuk, ki fedezte föl ezt a technológiát. But in the beginning, the material was a very rare material. De a kezdetekben ez egy nagyon ritka anyag volt. It was very expensive, very És expensive. nagyon drága. And it was used only by the rich people. Csak a drága, gazdag emberek tudták használni. Jewelries, for perfume box. Például parfümdobozok. For a tears box. Igen, and so and so. In the history of architecture, the use of the glass started during the big use of the glass start during the Gothic period. Tehát, what period you mean? Gothic. Gótikus időszakban kezdték el használni, a gótika időszakában. It was the first step of the big use of the glass. Ez volt az első lépés. The second step was in half of the 80th centuries. A második lépés pedig... With the glass houses and the exposition place, tehát like kiállítások, Crystal Palace or ilyen paloták, ilyesmik. Kew Gardens. Igen, tehát például ez a Kew Garden Londonban, tehát ilyen növényházak.
The third step was in the modern architecture. A harmadik pedig a modern The építészet. architecture during the second, between the first and the second war. Az első és a második világháború között. Until Le Corbusier, the beginning of 50. Tehát a Corbusier időszakig, az 50-es évek végé. After the 50, the use of the glass know a big crisis. Az 50-es évek után Big crisis. Yes. Emelkedett, vagy lecsökkent. Because it was material, the people don't use this material was too complicated for heating, riscaldare e raffreddare. Heating and to cool. It Tehát, was too complicated to, igen, tehát to nagyon, manage the indoor control. igen, nagyon nehéz a belső hőmérséklet kontrollt megvalósítani fűtéssel vagy hűtéssel. But at the moment now we have a new kind of glass, so we can use the glass without problems, more or less, for the indoor comfort. De most már viszonylag problémamentesen tudjuk használni, úgy, hogy a belső téri komfort jó legyen. So I show you just some picture. You know probably every picture because it's very no place like this. The Sainte-Chapelle in Paris, the Gothic period. Tehát valószínűleg ismerik ezeket az épületeket a gótikus gótikus Cathedral. Időszakból, gotika időszakából. And the glass house in Kew Garden by Decimus Barton. Tehát ugye ez pedig a Kew Gardens. All steps of the use in architectural field. Tehát ez mindegy fontos lépés volt az üveg építészeti felhasználásában. We arrive in the 1928 with Pierre Charot, who played this house, this Maison de Verre, the house of glass. Tehát ő csinálta ugye 1924-ben ezt az épületet üvegből. Where you can see all the wall is in glass. Tehát az összes fal üvegből van. And of course, the mainstay it was probably Mies. This is the Farnsworth house. I don't know, but they know. Yes, I'm sure they know. Okay. Ugye ismerik ezeket az épületeket. Jó. But you know, the use of the glass in this period start the crise of the use of the glass, because the indoor comfort, it was terrible. It was necessary to use a lot of energy to make air conditioning in the rooms. De ebben az időszakban még ez rengeteg problémát okozott, főleg nyáron a klimatizálás nagyon sok energiába került. And after the 60, we know the problem of the use without control of the energy, you know. És hát az 1960-as évek után tudjuk, hogy ez mennyi problémát okoz már, mint az energiafelhasználás. And in the beginning of the century, we tried to change point of view, because we use the glass mixed with the system to ventilation, like in this case, the Shard of Renzo Piano in London. Tehát a 21. században megváltozott a nézőpontunk az üveggel kapcsolatosan, és erre jó példa ez az épület, ahol már szellőztetést, légrétegeket is alkalmaznak. Probably this is the icon of the mixed
use of the glass with a good approach to the environment safe. Tehát ez egy ikonikus épület, ahol ugyanúgy ügyeltek az energiahatékonyságra, mint a többi építészeti szempontra. It's not because it's an Italian architect. Nem azért mondja, mert ez egy olasz építész, de egyébként is ez egy fontos épület. Very shortly, some news about the glass. The glass normally, the composition of the glass is normally based by silicate, tehát, sand. Ugye, igen, tehát ezt gondolom tudják, ez az üvegnek az összetétele, ami ott látható, alapanyaga a homok. With other materials like sodium oxide, lime, magnesium in a small quantity, %. Igen, tehát látszik, hogy bizonyos anyagok nagyon kis százalékban vannak. The glass have a big density. Nagyon sűrű. It's very heavy. Nagyon nagy a sűrűsége. This is the 1 square cube meter. Igen, tehát 2500 kg per köbméterje. 2015. Mint a beton kb. A vasbeton 2400, ugye? And the surface hardness is more or less 6 Mohs degree in the scale Mohs. Tehát a felületi keménység az 6. The linear expansion coefficient is tágulása. It's very important and critical feature. Ez egy nagyon fontos tényező. Sometimes if you don't follow this value, the glass is crash. Igen, mert hogyha nincs elég tágulási hézag, akkor ki fog törni az üveg. It's possible to produce glass in several kinds. Különböző módon lehet készíteni üveget. In the past was produced the produce of the glass was in with the drawn glass or the cast glass. Hogy is mondják ezt építészek, ezt a két öntött üveg és húzott üveg. Igen, drawn glass, a húzott üveg, a cast, és a float. The float, I speak about the float after. Okay. The float it's another. Jó, akkor a másik kettő, tehát a... So with the first two systems, it's possible to produce with this thickness from 2 mm to 12 mm. Igen, tehát a húzott üveg ebben a mérettartományban készíthető, 2-től 12 mm vastagságú. With the cast glass from 3 to 10. Ez a öntött üveg? But now there is only one system. 99% of the glass is produced by it's float glass, patented by Mr. Alistair Pilkington in 1959. Igen, tehát ugye itt a Pilkingtonnak ez az úsztatott üvege, ez ami 1959 óta készül. It's very easy. The glass past float in the fluid bath of tin. Tehát ólom fürdő, ónkádakban úszik az üveg. With this system, we can produce glass with this thickness from 2 mm to 25 mm. Tehát 2-től 25 mm vastagságig készülhet így üveg. And with this tolerance, very small tolerance. Nagyon kis tűréssel. It's a system to produce the glass very quickly, very easily and very cheap. Könnyen, gyorsan és olcsón készül így. More or less without limit of the dimension limits. Többé-kevésbé méret korlát nélkül. You see, normally
the slabs, it's with 3 meters and 20. Tehát normál esetben 3 méter And, 20, 320 You can cut centiméter, every 6 meters. és akkor 60 centiméteres szélességekbe lehet vágni. And normally, of course, you can add in the past oxide to make several color of the glass, Igen, but tehát- the normal glass is more or less green. Hát az alap üveg az kissé zöldes, de bármilyen színezést hozzá lehet adni. The thickness of the slabs depend of the speed of the extraction of the glass past. Tehát a vastagsága ugye attól függ, hogy állítják itt be. With the float glass, we can produce several kinds of glass. Tehát különböző típusú With üvegek készülhetnek, resistance. különböző ellenállások. For example, stratified. When you call 2 panels with one intermediate Tehát például layer, a rétegezett, ugye amikor két or üveg, laminate or vandal resistant, there is a several of kinds. két üvegréteg közé egy harmadikat tesznek, valami más. Bulletproof, anti-explosion. Vandálbiztos, lövésálló. We can make also another classification of the glass based in the appearance. Igen, tehát van egy másik The finishing. csoportosítása a megjelenés szempontjából, hogy fog kinézni. For example, there is the frosted, Például, the satin, igen, például mint a fagyott lenne. sandblasting, holographic coatings. Homokfúvót. But and we move near to the electrochromic glass. Most már lassan kezdünk az elektrochromikus üveg felé We can haladni. share all the glass in 2 families, 2 big families. Tehát két nagy csoportra oszthatjuk. The static glass, Ez a statikus the dynamic és glass. a dinamikus üveg. The static glass actually is the more used in the building. Tehát épületekben a statikus üveg használatos főleg. And in the dynamic glass, we have the electrochromic glass. És akkor a dinamikus üveg, az pedig az energia hatékonyság szempontjából nagyon jó, és ez az elektrochromikus üveg. How I show you after, it's very interesting for energy saving. Tehát ez nagyon érdekes energia megtakarítás The szempontjából. static glass, very shortly. Tehát akkor a statikus üveg, Simple glass, az egyszerű üveg, egy one rétegű, slab, egy réteg. normally is not more used now. Most már nem nagyon Oh, in használatos. Italy, I don't know, in Hungary. Yeah. In Italy, it's Aha. more or less forbidden. Aha, sőt, Olaszországban tilos már ezt használni. There is also the safety glass, the mirror glass, but követ- normally A következő a biztonsági, ami réteges. probably in all the window in this faculty, it's double glazing, low emissivity. Igen, és akkor van a tükröző üveg, van a dupla üveg, ugye, ami alacsony emissziós bevonatú. Valószínűleg ezek vannak a mi épületünkön, és van a dupla üveg, tehát a hőszigetelő üveg, tehát a két üvegréteg között van egy léggázréteg, alacsony emissziós bevonattal és reflektív bevonattal. Or double glazing, low reflective. Ja. So, single glass, it's the base of the panels, you know. Tehát It's a float glass, of course. Igen, tehát az egyrétegű az az alap. This is one stratified. Ez a réteges üveg. 2 slabs with a sheet of PVB És film. tehát két rétegű, egy film see van this közte. But we make one stratified and one single glass. We make one panel to make one double glazing. Tehát így épül fel akkor egy kettős üvegezésű
szerkezet. In the past, the measure, the thickness of the panel was 4 plus 12 plus 4. Tehát 4 plusz 12 plusz 4. Ezek voltak a rétegvastagságok. But now in Italy it's not used. It's Már forbidden. nem használják Olaszországban. We use Tilos. this double glazing low emissivity. Tehát amit használnak, az az alacsony emissziójú üveg. The low emissivity, it's made by this coating. Tehát ezzel a bevonattal, azzal a kis pirossal jelzett bevonat. A layer of metal oxide. Ez egy fémoxid réteg. And this film, this layer stay in the cavity. Tehát ez az üregben van belül. In the sides of external side or in the internal side. De ez lehet akár a külső üvegen, akár a belső üvegen, de mindenképpen a légrétegben. And the cavity is filled by air or argon or krypton. Tehát ugye a légrétegben It depends of the industry. Nem csak levegő lehet, hanem argon vagy kripton. So single glass, double glazing, but now exists also the triple. Most már a három rétegű üvegezéseket használják. Of course I can talk about Italian case. Italy is shared in several zones. Tehát ugye Olaszország sok zónára van felosztva. Klímazóna. If you know the transmittance value. Yeah. Tehát a transmissziós értéket tudják. But the rules in Italy change every year. Tehát ahogy változtak according to the zone, a követelmény értékek. We living in Sardinia, in the South Sardinia. Igen. So tehát ők ott laknak, zone C. C zónában, and the transmittance is changed from the 2006 U to 2.3 from 2008. Tehát az új értékek változtak az idők során. 2.1 from January 2011. So the transmittance go down more and more. Tehát 2011 óta a megengedett maximális érték 2,1. Nálunk akkor 0,45 volt. Ja nem, mennyi? 1. Bocs. Mennyi nálunk? 1,1? Most. 1.0. Okay. Here you can see we compare the UG, the U. Tehát az U érték between a single glass, the double glazing low emission, and the triple glazing low emission. Tehát ugye az oszlop az 5.6 to 0.4.9. Tehát az első oszlopban látszanak az hő átbocsátási tényezők, az új értékek, a legfelső az 5,6 az egyszeres üveg, és a legalsó a 0,4-0,9 közti tartomány az a 3 rétegű üveg. You remember the U value, it's more or less the quantity of energy in entrance for square meter for Kelvin degree. Igen, tehát ezt lehet, hogy tudják, lehet, hogy nem, még foglalkoztak. Nem so you can understand why we don't use anymore the single glass or the double glazing. Tehát minél alacsonyabb az érték, annál kevesebb lesz a hőáram az üvegezésen, hőveszteség az üvegezésen keresztül. Okay, this was the static glass. Tehát ez volt a statikus üveg. So the glass who can change the color, tehát or the appearance.
Tehát ahol a megjelenése vagy a színe változtatható. The dynamic glass is the glass who can change reversibility. Igen, tehát a statikus The ott nem appearance. változtatható, ezért pedig változtatható a In this dinamikus case, there üvegé. is also another two families. One small family, dynamic glass passive. Tehát van a dinamikus passzív For üveg. example, the photochromic glass, Ez a- the glass of the glasses. Ez a fotokromikus üveg, ami a fény It erő, change the color when you enter in where there is the light, very light, or when you are in the dark. igen, tehát ez a Change. például a szemüveg, ami változtatja a színét, ha sötét vagy világos környezetben vagyunk, napszemüvegként is But in működik. generally, this kind of glass is not useful for building. De ez épületekre nem jó. Because you can control, you can check the changement. Épületnél nem jó, mert nem lehet szabályozni. Much more interesting is the dynamic glass actively. Tehát nagyon fontos, vagy nagyon jól használható viszont az aktív üveg. Normally there is a low electrical voltage different of electric voltage, and the crossing of this electric voltage change the transparency. Tehát be vannak építve elektródák, amikre kis feszültséget kapcsolva megváltozik az áteresztő képesség. But the important thing is the user to decide when switch on or switch off. És ami nagyon fontos, hogy a felhasználó eldöntheti, hogy bekapcsolja vagy nem kapcsolja be. In this family we found, for example, the liquid crystal glass. Tehát az üvegkristál. And at last to the ElectroChromic glass. Igen, tehát hogy ez a folyadék kristályos, ez az szerintem az, ami a számológépekben is van, hogy két helyzete van. This is the liquid crystal glass. Igen, tehát ez a folyadék kristályos, a bal oldalt. In the on state, the molecular it's in order. Tehát az alaphelyzetben a molekulák rendezetlenek. And the visual ray can cross. És akkor So the glass is transparent. Igen, tehát akkor ez egy átlátszó üveg. When is switch off, the molecular are in disorder. Igen, tehát kikapcsolt állapotban rendezetlenek a molekulák. The light, the visual ray can cross. Igen, és ezért keresztül lehet látni rajta, bekapcsolt állapotban pedig rendezettek. Generally, this kind of glass is used in indoor. Ez belső terekben használatos az ilyen típusú üveg. Envelope of the buildings. Not pedig az épületburokként. And there is several example. Itt van néhány példa. It's very interesting to use. Azt hiszem, az előbb rosszul mondtam, tehát bekapcsolt állapotban látható át. Rooms, privacy, you know. Igen, például kiállítások, vagy a beláthatóság változása, szabályozása. And finally, the ElectroChromic glass. És végül az ElectroChromikus üveg. In the clear state, so when the glass is off, amikor ki van kapcsolva, the sunlight can cross 62%. Akkor át tudja a napsugárzást engedni. And the solar glass can cross more or less 40%. 62%-ban, és a hősugárzás pedig 40%-ban. Remember, we have it's a double panel. Tehát ugye ez egy kettős üveg. This layer, this is the ElectroChromic glass. És akkor ott, ahol nyíl mutat, az az elektrochromikus bevonat. When we switch in on, amikor bekapcsoljuk, the glass change color.
akkor megváltozik, is screen the sunlight akkor árnyékolóként until működik, 3.5 from 62. és az áteresztése 3,5%-ra változik a And 62-ről, 1.5 from és a hősugárzás hullámhossztartományában pedig 1,5%-ra csökken. The activation mode can do in several times, in several systems, with several systems. Különböző rendszereket használhatunk az aktivizálására. Some timetable, Például időprogram, temperature, hőmérséklet, solar radiation, napsugárzás, or free. I want teljesen switch szabadon. on or switch off, and I can. When I switch off, there is a crossing of ion, and this crossing active an oxide reaction. Igen, tehát ezek az ionok, ugye látszik Li, milyen ion. And for example, ja, igen, pozitív. We have the our oxide is in tungsten. So when we switch on the glass becoming blue. Because the oxide of the tungsten is blue. Attól függ, milyen oxid van benne, nekik tungsten oxid típusú van, és amikor bekapcsolják, akkor kékes színe lesz. So this is the last version of we call IGU every panel, insulation glass unit. Tehát ez az IGU, ez az insulating glass unit, ez a hőszigetelő üveg egység. And in this case we found one plate external, made with a laminated glass. Tehát akkor egy réteg külső, az laminált üveg, réteges. By a tempered glass, 4 mm thickness. Ez biztonsági üveg, 4 mm-es. One ionoplastic interlayer, 0.9 mm. Tehát az a 0,9 mm-es. And one annealed glass, fólia. 2 mm, 0.2. És a belső pedig 2,2 mm vastag. We have, of course, the electrochromic layer. És akkor ott van a piros, az elektrochromikus réteg. Interior gap of 12.2 mm. Tehát az üreg, hát légréteg mondjuk ide, nem légréteg, hanem argon van benne, az 12,2. And one inner plate, 6 mm. És a belső biztonsági üveg, the total is az more or less 25 mm. Körülbelül 25 mm a teljes vastagsága. The thickness of the electrochromic layer is about 1/50 part of the human elektrochromikus so it's very thin. Bevonat vastagsága a haj egy vastagságának, átmérőnek 1/50. The maximum dimension it's 1.5 and 3.05 meters. Tehát a maximum mérete az 1,5 méterszer 3 méter durván. Of course, you can't cut the panels. Nem lehet. No, nem lehet vágni. The times of activation is depending of the conditions and also the dimensions of the panel. But it's between from 3 to 10 minutes, more or less. Tehát ez az aktivizációs idő, amíg átáll egyik állapotból a másikra, az 3 és 10 perc között van. The consumption is more or less 2.8 watt for a square meter. Tehát 2,8 watt négyzetméterenként a működés. And 1 watt for a square meter in operation. Igen, tehát az, hogy átállítsa, az 2,8 wattot
vesz igénybe, a tartás az pedig 1 watt. 150 square meter of electrochromic glass in daily consumption. It's more or less the same of one incandescent light bulb of 60 watt. Igen, tehát akkor ugye ezeket az idővel beszorozva megkapjuk, hogy mennyit fog fogyasztani. Ez nagyjából azonos egy 60 watt. Hát ő azt mondja, hogy villanykörte, vagy hát izzó, de végül is hát mindegy, 60 watt a fogyasztás. The weight is more or less 28 kilogram for square meter. Hát, how much? 28. 28, okay. Szóval a súlya az nagyjából 28 kg per négyzetméter. The cost. Az I know, ára. because every time when I speak about the electrochromic glass, people ask me how much cost. Az ára az lépten nyomon felmerül, mint kérdés. It depends Az attól of függ. many reasons. The quantity. Például függ a mennyiségtől is. This is essential. Hogy, yeah. The quantity is, of course, it's different if you buy 1 square meter or 2000 of square Ja, meter. az ára teljesen más, ha 1 négyzetmétert veszel, vagy 2000-et. In the past, there are only one industry in the world who produced this kind of. Eddig csak egy cég volt a világon, aki ezt Now also gyártotta. in Europe, some industry start to produce, but honestly, the quality is not so high like the Most már több American, gyártó próbálkozik, de még minőségben egyik se veszi fel a and versenyt this ezzel az industry amerikaival. now it is by the Saint-Gobain. Tehát ez most a Saint-Gobain. Saint-Gobain is a French industry, the biggest industry for the glass in the world. Yeah. You know. So they are starting to produce. Or they did so far. The previous industries continue, but the owner is is Saint-Gobain. The owner of the American company. Yeah, yes, it's Tehát very strange because the Saint-Gobain try for many years to produce without success. Yeah. In the end, he buy the industry, the American industry. So they buy the knowledge, you know? Yeah. Szóval a Saint-Gobainnek a tulajdonában van ez az amerikai cég, amelyik gyártja. So this is the system. There is the igloo, the panel. Tehát így néz ki akkor a rendszer. Plug with cable. Tehát a kábel csatlakozás. To a system control. Van egy szabályzó rendszer. To a switch. Vagy csak egy egyszerű kapcsoló. And we start to see which is the appearance from the transparency, intermediate state, igen, and fully. Ott van 3 állapotban, a teljesen átlátszó, azért látszik a két mellette levő üveghez képest, hogy akkor is kevesebb az áteresztése, mint a normál üvegnek, és akkor egy közepes és egy teljesen sötét állapot. So this is the two kind of the electrochromic igloo panels. Tehát akkor The double and the triple. Tehát akkor van 2 rétegű és 3 rétegű. I don't know if it's true, but somebody tell me, for example, in Germany, you can use only the triple. Tehát Németországban azt mondják, hogy már csak a 3 rétegűt szabad használni. We compare here the behavior of the low glass, the double low glass. Tehát ott vannak az első oszlopban a U-értékek. The UG go down. Ahogy az U-érték megy lefele. And we compare here also this is was the first version of the electrochromic glass. Tehát ez volt az első változata. This is the last. Ami 1,1 és ez az utolsó. The UG change
when you put in, it's not, there is a big difference between the UG Igen. in the low E-glass and the E-glass with the Tehát open system. ott nagyon nagy ugrás van az alacsony emissziós reflektív üvegé, But the mert big ami difference 1, is és utána 0,28 a következő. G-factor. The G-factor is the percent of energy in entrance. Tehát a G tényező, ugye az a napsugárzás áteresztő tényezője. Yeah, the incoming solar radiation. And you see, Ami- when you switch on, ami egyik a bekapcsolt you cross állapot. from point 48 to point 10. Igen, tehát 0,48-ról lemegy 0,1-re. Ez amilyen átlátszatlan. And the percent of the transmission of the visible ray A látható tartományban cross ez az from 80 áteresztés to 80% kikapcsolva, or less 62, one in the last kind. amikor nincs So screen bekapcsolva, very. és az lemegy 2-re az átlátszósága. Ugye, And we finish here. This is the first approach. You see here, this picture is made from indoor. tehát ez belülről készült When the fénykép, glass is in off, so kikapcsolt you see állapotban, normally it's a ahogy little keresztül bit lehet látni az üvegen, blue, green. ilyen kicsit zöldes, When you switch on amikor from bekapcsolod, indoor, és akkor belülről you ilyennek see látod, outdoor kilátsz rajta, with this color a little bit blue. de egy kicsit kékes elszíneződése van. When you stay outdoor Amikor kimész, with in on state, bekapcsolt állapotban, you don't see the interior, the indoor, nem látsz be. because this is the interior when you are in off state Mert ez a belső. from outdoor, and this is the interior. You don't see. This is 9 reflecting in the panel. You know. Tehát 90% visszaverőse van. Okay, and this is the first part. Tehát akkor ez volt az And első now we rész start the presentation of the test. üvegről, az elektrochromikus üvegről. És akkor most jön a második rész, ami az ő kutatásait. Nem tudom, mennyire volt ez érthető. Tanultak már You épületfizikát? switch off this. There is another. Volt a tárgy, így kérdezem. Volt. Second. Tehát akkor nagyjából ez új érték, Yes, meg I think. áteresztés, Yes. ilyesmi, ez képben vannak, hogy mi. Hogy? Még nincsenek. Ja, majd év végén, fél év végére lesznek. Ja, jó van. Nem baj, azért talán a lényeget megértik, hogy miről szól ez az üveg. Szerintem igen. Ez nagyon érdekes, ugye, hogy 0,28 lett, na majd megbeszéljük, hogy ez a bevonattól lett ennyire alacsony. We found a small movie, a short. Egy kis mozival kezdjük. Have you ever seen This is Blade Runner. Blade Runner movie? Ismerős a Blade Runner? But don't start. Mi? But Szárnyas fejvadász. fortunately, don't work. Nem működik? But Harrison Ford said too much light. Too much light, and so some people activate. No, don't work. See, try. Okay. Sajnos nem működik a film, nem lesz mozi.
But it's a little bit something who we can compare with the electrochromic glass. De valamit van, There is amit a big window, hasonlítható az and the window elektrochromikus changes üveg, the color. és tehát az, hogy van egy nagy ablak, és az változtatja a színét. So this is my research group. Tehát egy a kutatócsoport. We living in Sardinia, in the middle of Mediterranean Tehát Sea. Szardinián laknak, Cagliariban. With, of course, a special climate. A földközi tenger közepén egy nagyon speciális klíma, nagyon erős sugárzás, napsugárzás nyáron. And with the winter not very hard. Not very hard, not very cold. I see. Cool. De nagyon erős a napsugárzás nyáron, és nem túl hideg a tél. So the test. We build 2 rooms. Tehát 2 helyiséget építettek, 2 kabint. In the roof of our department. Az saját egyetemi épületük tetején. In this roof, we are the double glazing panels. Kettős üvegezésű panelek vannak. And in this room, we have the electrochromic glass. És a másikban pedig elektrochromikus üvegezés van. We compare the behavior in the 2 rooms. Tehát a 2 szobának a viselkedését hasonlítják össze. So this is my faculty, and this is my department, and this is the 2 rooms. Ott van a 2 szoba. The dimensions of the rooms. It's more or less 4 meter square for 4 meter for 4 meter. Tehát körülbelül 4x4 méter az alapterülete. More or less is tall 3 meters, more or less. Nagyjából 3 méter belmagasság. So the size is the size of one normal room. Egy normál szobának a mérete. The building system, it's who we use was the balloon frame system. Valamilyen frame, balloon frame. Hát ilyen könnyű szerkezet, favázas. So in wood. Igen, favázas, igen, megerősített. This system was very useful for us because we can improve in the time the dimensions of the window. We start with only one window, and in the second time we add 2 windows, and the last time we have 6 windows. Tehát nagyon jó nekik ez a szerkezet, mivel nagyon rugalmasan tudják változtatni. The orientation is very interesting because each room is oriented in the diagonal. Tehát a dél north-south direction. Igen, tehát a tájolás az átlósan észak-dél. So this facade is in the northwest. Tehát az észak-nyugati az a homlokzat. This is in the south. Ez pedig dél-keleti, akkor dél-nyugati. In this facade there is the entrance, a short door. Van egy kis ajtó a másik oldalon. The system, it's very easy. It's made by insulating it's rockwool. Igen, tehát rockwool szálas hőszigetelő anyag van OSB benne. Panels. 2 OSB. Burkolat, OSB, ismert ez az OSB panel nálunk is, ugye? And out there is also an insulation in the... És a külső oldalon van még egy szigetelés. Polystyrene. Egy polisztirol hőszigetelés pluszba. Plaster. És vakolva. Plaster. This is the phases. Itt van építés közben, ugye látszik a vászszerkezet. Skeleton in
frame in wood. Tehát a fa kerete, There is the external panels in OSB. tehát a and, külső filled OSB panelek, by rockwool. és akkor rajta a rockwool And hőszigete, another OSB panel és in akkor the még egy interior. OSB panel, és akkor azon a polisztirol hőszigetelés. Polystyrene and plaster. És az vakolva. Thermic plaster. This is the system. Ez az adatgyűjtő rendszer. We have in each room we have one pyrometer. Tehát van egy napsugárzás mérő mindegyikben, egy mérésadatgyűjtő, for humidity and temperature. és hőmérséklet, valamint páratartalommérő. Azt azért figyeljék meg, hogy a hőmérsékletmérő egy kis fekete gömb. This is the system to control, the 7 panels. Tehát 7 panelt tud ez a mérésadatgyűjtő szabályozni. When we want to change the timetable, for example, amikor meg akarjuk változtatni az időt, we ask to the owners, to the American industry, and he changed for us the timetable. Ja, tehát az amerikai gyártó tudja megváltoztatni az időprogramot. Because he don't want to give us that program, you know. De nem akarja. And we are not interested to know. Nem akarja átadni a programozási kódot, tehát hogy ne tudják ők szabályozni. Of course, every month we download the data. Tehát havonta letöltik az adatokat. And we start to show you some data. És akkor most néhány adatot fog mutatni. This is the first version with only one window. Ez az első változat, hogy csak egy ablak volt rajta, és az ajtó. Ez június volt 2014-ben. This is the average temperature. Ezek az átlagos hőmérsékletek minden napra. The blue one is the temperature in the double glazing. A kék a dupla üvegezésű. The violet or the magenta, I don't know the name. A lila. Lila, okay. It's the electrochromic. A lila pedig az ElectroChromikus. In average, átlagban the difference, the delta was 2 degrees point 18. 2,18 fok Celsius volt a különbség átlagosan. In the room there is no any system to ventilation or to semmi rendszer, air conditioning. Se szellőzés, se légkondi. We compare just the behavior of the glass. Csak az üveg, without interference of others. Csak az üveg viselkedését figyelik meg ezzel. This is very interesting because it's the incoming solar radiation. A felső a bejövő napsugárzás in June, júniusban, 2014-ben. You see the incoming solar radiation in the AC room are very flat. Nagyon lapos a bejövő az elektrochromikus üvegben. There is no up and down. And the quantity of solar radiation is very low. Nagyon kiegyenlített és nagyon alacsony. Úgy látom, olyan 140-150 körül. Of course, probably in this day the weather was cloudy. Felhős volt az idő ezen a napon. So the radiation is go down. Lement a napsugárzás. But it's only in this day. The other day you see there is a big difference. Igen, tehát ez az utolsó napról beszélt, és a többi napon nagyon nagy volt a különbség. This is the humidity in ez the a páratartalom a két helyiségben. Of course, when the temperature is higher, the humidity is lower. Természetesen, mikor a hőmérséklet magasabb, akkor a relatív páratartalom alacsony. But you can see the humidity in the AC room. Tehát a páratartalom quite close to the
reference to to the comfort for the humidity. Tehát nagyon közel van a komfort szempontjából kellemes páratartalomhoz az elektrochromikus EC szobában. This is the increase of the. Itt a sorozat, hogy hogyan változott az üvegezés. It was very simple because the system you can use very simple tools and cut the panels. Me and my son make the new holes, you know, because it's very nagyon egyszerű ezt a rendszert módosítani, a fiával együtt kivágták egyszerűen ezeket a nyilásokat ebből a falból, és beépítették az üvegeket. So very fast we improve. We change all the glass and we improve the surface. Tehát ugye látszik, the glass surface. Hogy mikor mennyi üvegezés volt, tehát 2015. Now we have more or less 10 square meter of glass. Most körülbelül 10 négyzetméter üveg van beépítve. It's a 9% because the floor is 16 square meter. Tehát a 16, 3x3? No, 4x4. 4x4. Okay. Tehát ez egy nagyon nagy részarány, mivel az alapterület 16 négyzetméter, és akkor ehhez képest ez a 10 négyzetméter üvegfelület, ez elég nagy. Few seconds, because you watch. Most figyeljék, most van valami figyelnivaló néhány másodpercre. Ma non cammina neanche questo. No, I think it's not possible because With the same system. The movie doesn't. Úgy tűnik nem működik az animáció, a film. Sorry. But because we show the change of the color. Ha működne, akkor szépen látnánk a szín változását. Sorry. Elnézést, nem működik. Sorry, because atom it work. We show other graphics. Tehát most 2015. július, amikor már látjuk, hogy sok üvegezés van. July 2015, and we compare. So we improve the surface, and the difference in the two rooms is bigger. És ezzel növekedett a különbség a két helyiség között. You see here there is the average of external temperature. Ott van az átlagos külső hőmérséklet legalul. And this is the reference of the az a sárga summer okker, comfort. az pedig a nyári komfort. I don't know here, but in Italy we consider more or less 26 degrees. Igen, tehát 26 fokra méretezik ott is, mint mi is a klíma hőmérsékletét. This is the day, the hottest day ez a legmelegebb of nap. the year. Az év legmelegebb napja 2015-ben, It was the 29th of July. Ami július 29. And you see, this is the average external. Ez az átlagos külső hőmérséklet, 29 végig állandó. A kék is the electrochromic. az elektrochromikus. And lila is the double glazing. És a lila pedig ugye a dupla üvegezés hagyományos. You see the difference in this day, the average difference, it will be more or less 5 degrees.
Tehát általában közel 5 fok a különbség a kettő között. At 6 o'clock in the evening, PM, de este 6-kor it was 14.25. 14,25 század. Big difference. Nagyon nagy különbség. Also, if of course it's very hot also in the electrochromic room, because there was 36 degrees. Tehát but of course the energy who you need to cooling and put in the comfort zone, it's much more bigger in the case of the double glazing. Tehát még az elektrochromikus üvegezés fülkében is magasabb a hőmérséklet, mint ami a komfort szempontjából jó lenne, de sokkal kevesebb energiával lehet lecsökkenteni a komfort szintre. This is in June. Tehát ez június 2016. 2016. June, it's sometime it's a very hot period in Sardinia. Általában ez egy nagyon meleg időszak Szardinián. The radiation is very high. Nagyon nagy a sugárzás. And in this case, the average difference was more of 4 degrees. Tehát az átlagos különbség kicsit több, mint 4 fok Celsius. And this is the solar radiation. Ez a napsugárzás, ami beérkezik, bejut. Again, you can see in the AC room, electrochromic room, the level of the radiation, it's very flat. Nagyon alacsony és lapos a bejutó napsugárzás az EC and in the double glazing, it's up and down és continuously. A másik szobában, a referenciahelyiségben állandóan megy le föl, és hát sokkal nagyobb. You remember the radiation, it's the solar radiation who can change, for example, the furniture, the carpets. És akkor ennek még van egy olyan aspektusa is, hogy ez a napsugárzás kifakítja a bútorokat, szöveteket, festményeket. And step by step, we try to improve our system. Tehát lépésről lépésre fejleszték a rendszerüket. For example, in the temperature external temperature who we show before, it's coming from the airport, of the Cagliari airport. Például az előzőekben mutatott hőmérsékletek. The official temperature of Cagliari. Igen, az ottani repülőtértől kapták a hivatalos adatokat. But now we have a meteorological. Na most van saját small meteorological kis meteorológiai állomásuk, hogy ott mérik a hőmérsékletet. And we cooperate also with other colleagues, and we put several thermocouples. És sok új hőérzékelőt szereltek föl. Internal sheet of the a belső, az üveg belső és a külső felületére szerelve, tehát az üveg hőmérsékletét mérik vele. And this starts in November 26. Tehát novemberben kezdték a mérést. We arrive in the last years. Tehát, this is August 2018. Tehát látják, hogy 2018. augusztus. This is the external temperature. Tehát ez az alsó, a külső hőmérséklet, az napi átlagok. This is the internal in the ez a lila a belső, az elektrochromikus helyiségben. And this is the double. You see every curve is parallel, you know. Tehát párhuzamosak nagyjából ezek a
And the average, hőmérsékletek. it's we confirm the average delta. It's more or less Az átlagos különbség. 4.12, and the maximum delta in the 28th day, it was more or less 6 degrees. Tehát az 6 fok körül van a különbség 28-án. Még máskor 4,12. This is the hottest Ez a day in legforróbb August. nap It was augusztusban, in the 2 of August. 2018. Also in this case, it's more or less parallel, but the delta at 5 o'clock p.m. Tehát többé-kevésbé párhuzamos, de van egy nagy kiugrás, more of 9 degrees. amikor több mint 9 fok különbség van a kettő között, ott a csúcs. And the average, it was Az more or less átlag for 3.88. pedig 3,88. And the incoming solar, of Ez a course. bejövő napsugárzás, bejutó napsugárzás. And you see the ordine di grandezza. The order of the number, you know, this is 2000. Ott látjuk, hogy mit jelentenek a this számok. is 2000. 300, 400. There is an unbelievable difference. Tehát nagyon nagy különbség van. 2000 valamennyi, 2400 fölé megy. Of course, hagyományos. the worst condition it's in the evening, because the facade with the big window, it's in the northwest direction. Johnny, I can't really understand. It's radiation 2000. 2000, yes. It's too much. What per square meter? No centimeter. Oh, sorry. It's a different Jó. unity of measure. Oké, Yes. tehát én itt nem jól láttam, az watt per centiméter But négyzet. it's a microwave watt. Igen. It's microwatt Ez every square yeah. centimeter. Kicsit félrevitt, hogy azt hittem elsőre, hogy watt per négyzetméter, de nem, watt per centiméter négyzet, azért ilyenek az értékek. And this is a little bit complicated, but it's very interesting because we measure the temperature of the external and the internal plate. Tehát ez a felületi hőmérséklet bent és kint, mármint az üvegé. So the lila continuous Tehát a lila folyamatos, is the external az a külső electrochromic glass. felületi hőmérséklete az elektrochromikus The üvegnek. blue one A continuous kék folyamatos, is the external of the double glazing. az a dupla üvegezés, tehát hagyományos üvegezésnek a külső The felülete. hidden dot A pontvonal, lila a lila is pontvonal, the internal az a belső oldali felületi electrochromic, hőmérséklet az slate. elektrochromikus üvegnél. and the hidden dot blue A is the kék internal pontvonal double a glazing dupla slate. üvegezésnek a belső felületi hőmérséklete. So the difference Tehát between the látjuk, hogy external a különbség a and belső és internal külső között electrochromic slabs, a it's in average more or átlagosan less 0.25. 0,25 fok Celsius. In the double glazing, Kettős the difference üvegezésnél is more or less 3.29 3,28 minus. mínuszban. So it's colder. Tehát hidegebb. The maximum temperature A maximális hőmérséklet
the maximum difference A különbségnek a maximuma between the two slabs. a belső és külső felület között It's more or less 20 degrees. 20 fok, In the other one, a the másiknál maximum it's pedig half past 9. körülbelül 9,5. Okay, the difference, the maximum difference, it's here, you know, 19. Tehát ott van a maximális 19. különbség, ahol be van jelölve 19, pöttyö vonalak. and here it's 9. Ott 9, és ott meg 19. And this is the average Ez pedig, amit most external mutat, temperature. a külső, tehát a legalsó, itt a külső hőmérséklet átlag. Another day, Még egy másik the nap. hottest day in August, the last year, Augusztus, tavaly, day 11. So everything is confirmed, you know. The trend is clear. a We trend have a az lot of világos, data, and the data is Nagyon clear sok because the adat- behavior is adatok all the van. same. a viselkedés az mindig ugyanaz. So the highest temperature is around from 5 to 6 Öttől. p.m. more or less. Tehát ugye reggel 5-től 9-ig nagyjából ugyanaz. And also, Ez a of course, páratartalom. the humidity is less when Igen. you have high temperature. Amikor ugye alacsonyabb a hőmérséklet, akkor a relatív páratartalom But you magasabb. see, again, the humidity in electrochromic room, it's more or less very near to the Az comfort humidity. ElectroChromikusnál az elég közel van a komfortszinthez, ami 45%. A másikban pedig túl száraz a levegő. And in this day, there was Ezen a an napon incredible level of radiation. egy óriási sugárzási csúcs van, You see 7,000. 7000. Comparing to 200, 300. Ehhez képest a másik, But tehát very flat. az olyan 200 körül van, és hát nagyon lapos, egyenletes. This is, I think it's interesting also for you. Hát This is the thermal phase shift. az időbeli késleltetés a hőmérséklet csúcsnak In the same days. ugyanazon a napon, The 11 of August. You can see the shift of the wave. tehát a késleltetés It's more or less 5 hours. körülbelül 5 óra. It's low, of course. It's too low. Ez elég alacsony. But the difference of the external temperature, the maximum, De ott van ugye a külső hőmérséklet maximuma, and the maximum of internal és temperature a belső hőmérséklet maximuma in the electrochromic room az elektrochromikus is üvegezésnél only 0.7 degrees. Mindössze 0,7 fok Celsius. And this is the same, but in the double glazing Ez room. ugyanazok az adatok, csak éppenséggel a hagyományos üvegezésre. And you see the shift of the wave is more or less the same. A késleltetés nagyjából ugyanannyi, 5 óra körül van. But the big difference is the delta. De nagyon nagy különbség van a csúcsban. In this case, it's 8.83 degrees. 8,83. The previous was less of 1. Most a különbség, az előbb meg kevesebb volt, mint 1. So it's an interesting. Nagyon érdekes.
We try to make others studies, yes. Tehát másfajta vizsgálatokat, tanulmányokat is végeztek. And of course it's a very simple system. Ez egy nagyon egyszerű We megoldás, amit have használtak. colored strips Vannak színes in paper, papírcsíkok, and we cover half. a felét letakarták. After 3 years, 3 év múlva, this is the double glazing room. ez a baloldali kép az You can see hagyományos more üvegezés, or less, this is the original color, az eredeti szín, and this is the color after 3 years. és az a szín, a kifakult szín 3 év múlva. Now it's much more improved, the difference, you know. Yeah. And you compare A jobboldali the képen room, az elektrochromikus üvegezés we can see mögött the difference. nem látunk There semmi is no difference. különbséget. Because Szinte the ugyanaz. system screen, there is no fading. Nincs fakulás. It's very interesting. Nagyon érdekes. But we need money to study more. Yeah. It's interesting. We make the tests, but not only the tests. Tehát we make méréseket also is some végeznek, de nem csak az, hanem szimulációt is végeznek. For example, this is the old Ez a városháza. City Hall. City Hall, városháza And Cagliariban. the simulation is what we can do to reduce the CO2 emission. Tehát, hogy mit tudnak tenni a szén-dioxid kibocsátás csökkentése érdekében. Of course, it is a monument. Ez egy műemlék. It can do nothing to improve the envelope behavior. Például nem lehet semmit tenni az épület burók fejlesztésé területén. So the simulation is we change the present glass. Now it is 10 years ago, more or less, he changed all the windows. Tehát 10 éve kicserélték az üvegeket, And he put a double glazing. ez dupla üvegezésű, hagyományos So this üvegek. is the glazing, the existing glazing. Tehát ez a meglévő üvegezés, And we try to simulate tehát megpróbálták szimulálni, what happen mi if we történik, change ha and we kicserélnék put the electrochromic az glass. üvegezést és elektrochromikus üveget tennének be. Of course, in the summertime, Természetesen nyáron we need less energy. kevesebb energia And kell, we have a less CO2. ezáltal kevesebb szén-dioxid kibocsátás lesz. Of course, in the winter time, Természetesen télen, when the electrochromic glass is switch off, mert mikor ki van kapcsolva az because of course in the elektrochromikus winter it's üvegezés, not enough to mivel use. télen nem kell, hogy bekapcsolva legyen, The admission of akkor- CO2 is the same because akkor you ugyanaz need the lesz. same quantity Ugyanez. of energy. So we can compare, there is no difference, but the difference starts In the summer. in May, de June, már kezdődik July, májusban a különbség, September. és akkor hogy egész nyáron This is the difference. növekszik a különbség. Még the year. szeptemberben is van, októberben már megint ugyanaz. Another simulation, Egy más szimuláció, is the Vice King Palace in Cagliari. ez a királyi It's a very old palota. building Cagliariban nagyon régi épület, with not the original, but with very old window. Nagyon there is régi a window with ablakok, a single glass. egy réteg üvegezés. And you can see, we compare the Hogyha energy cooling összehasonlítjuk consumption az energiafogyasztást
In the, Ez most a at the hűtési time, with the energia. single glass, A fekete az egyrétegű üveg, and the same de situation with the szürke electrochromic glass. pedig az elektrokromikus The üvegezés. energy cooling, it's Tehát very less. sokkal It's kevesebb much more less. a hűtési energiaigény. But this is is an interesting case because in the interiors we have a lot of painting, És hát furniture, old furniture, nagyon parquet, sok a régi lot of, bútor van, festmények, parketta, freskók, minden. frescoes, yes, yes. So it will be very interesting to use in this case the electrochromikus. És itt But nagyon, it's only, of course, the nagyon érdekes simulation. lenne, a szimuláció szerint nagyon hasznos lenne az elektrokromikus üveg. So we can more or less finish. Többé-kevésbé Of course, I befejeztük. don't want to speak only of the positive point of view. Nem csak a pozitív dolgokról akar beszélni. Of course, there is critical points. Vannak nehézségek is. Probably the most important thing is the cost. But if you compare it with the shading device, mechanical shading device, Probably, but of course the question is the quantity of the glass. ja, tehát a legfontosabb a... But if you want, I can tell you 1 square meter now of electrochromic glass costs around 400 euros. Tehát 400 euró körül van meter. egy négyzetméter. I think in Italy, I don't know in Hungary, Tehát but in Italy, Olaszországban. one double glazing costs 100. És egy négyzetméter dupla üvegezés pedig So 100. it's 4 times Négyszerese. more or less. Többé-kevésbé négyszerese. But all with this save of energy. De ugye we can, jelentkezik ez az energia megtakarítás, és so we should compare it with not just the glazing, but the normal glass with mechanical shading device. Yes, probably. Yes, more or less. Then it's not 100. Yes, it's not. Then it's big a maybe difference. 400. Yes, probably. It's we don't know this system because we don't use in Italy, you know. So yeah, but I think it's possible to compare. Persze, hogyha csak az üvegezéseket hasonlítjuk össze, akkor óriási a különbség, négyszeres, de hogyha a normál üvegezéshez hozzászámoljuk egy külső árnyékolónak az árát, akkor már a két ár közel van egymáshoz, közel lehetne. Of course, there is some problem about the fixed and hinged. Tehát ugye nyíló ablakoknál problémás a kábelcsatlakozás. There is some difficult to manage the complexity. Igen, tehát egy ilyen system. komplex rendszer használata egy átlagos felhasználónak. It's not for everybody. Ez nem biztos, hogy mindenkinek. Because you need cura. Tehát nagyon oda kell figyelni a működtetésre. And not everybody like the color for the Nem mindenki szereti a színét. You can imagine, for me it's very nice, but probably ő úgy gondolja, hogy szép, but de the blue light it's very nice. Tehát úgy gondolja, hogy ez a kék elszíneződés ez szép. And but this perhaps can do the problems, for example, in the museums. De egy múzeumban gond lehet, the blue light, mert megváltoztatja a festményeknek a színét. Is not recommended. Ja, ott nem ajánlott. And of course, the best performance, it is only if you have a white surface of window. Tehát csak if you have surface glass and the surface of wall. Yeah. It's at least 60%. 60? Yeah. 60. Tehát ez akkor hozza a legjobb teljesítményt, hogyha viszonylag nagy felület, tehát például a homlokzat 60%-a vagy annál több ez az üvegezés.
The benefit, of course, there is akkor benefit. hoz sok előnyt. The energy saving. Na most akkor az előnyök, az energia megtakarítás, The sustainability, of course. fenntarthatóság. The flexible use in every season. I can switch also in summertime. I can switch if I want. Is the user to decide to switch on or switch off. Mivel a használó tudja eldönteni, hogy mikor kapcsolja be és ki. There is a big privacy because, for example, in the bureau, you can use this system. Arra is jó, hogy a betekintést and the worker megakadályozzák. Can work, és and he can see outdoor, but from outdoor he can see indoor. Tehát, hogy például belülről ki lehet látni, de kívülről nem lehet belátni. There is a big decrease of the glare. Big? Decrease of the glare. The glare, you know. Yeah. Abbagliamento. Tehát a káprázás csökken. The glare. Yeah. The glare, yes. I get it. Tehát nagyon nagy mértékben csökken a káprázás. And almost he can screening almost all the UV rays. Szinte a teljes UV tartományt visszafogja. It's available remote control. You can switch on also in the car, by the car before to come to back. Távvezérlés is lehetséges. You can switch on or switch off as bárhonnan, akár az autódból is bekapcsolhatod. Because the industry producer give you, if you want, also a remote control. Tehát a távvezérlés is kapható hozzá. And of course, there is a big protection for furniture and finishing. Jelentős javítás by the fading. A bútorok és a burkolatok, festések fakulása tekintetében. So we can focus. Fontos jövőbeni fejlesztések. This is very interesting. I think the flexible use apart from more common building systems. Tehát ez az utolsó tartja. You can use in any kind of building system. Bármilyen épület, bármilyen épületrendszerben lehet használni. Block building, masonry, skeleton construction. Itt vannak, igen, there is no difference, you know. Nincs különbség, hogy milyen épületszerkezetben használod. Also the architectural design is, az építészeti tervezés szempontjából is. For example, in the functional use of the heritage buildings, you know, as you see in our simulations. Igen, tehát történelmi épületek, védett épületeknél is használható. And you can make also several composition of the envelopes with different colors, because the industry produce this panel in blue, green and brown color. Tehát a színeket is meg lehet választani az igényeknek megfelelően. Jelenleg kék, zöld és barna színben készül. I know he tried to produce also, I don't know why, but I tried to produce also in red one. Red? Yes, I don't know. Pirosat is csinálnak, vagy fejlesztenek legalábbis. But it's for the composition of the facades, you know, probably. Csak azért, hogy a homlokzaton lehessen. In general, he can produce in any kind of color, because it depends on the oxide, you know. Elvileg bármilyen színben készülhet, mert az csak az oxid típusától függ, hogy milyen színű lesz. And it is interesting also the possibility to integrate this system with, for example, the photovoltaic system. És ezt lehet integrálni a fotovillamos rendszerekkel. It was the target when we start to measure the difference of the temperature in the outdoor and the indoor slabs. És ez volt az egyik célkitűzés, amikor a belső és a külső hőmérséklet különbséget mérték. Credo sia finito ora. Finish. Thank you very much.
know. Nagyon jó előadás volt, nincs kérdés. Van egy. Yeah. How the continuous changing will affect the function by time? There is a warranty for 10,000 hours or Tehát 10.000 óra garancia van rá. the warranty. But because in USA there is a very strong law rules. De mivel az in Egyesült the Államokban buildings, nagyon products. szigorú szabályok vannak az épületekre, So the warranty is for 10,000 of hours, but they test for more and more. But the warranty it's in a low level because you know in USA if you have some problem you pay a lot of money to the igen, users. de ezek miatt, a szabályozási körülmények miatt a 10.000 az egy nagyon óvatosan megadott szám, mert nagyon sokat fizethetnek, hogyha ez nem teljesül. Tehát a valóságban azt lehet várni, hogy a valóságban ennél sokkal több. But I can see you. We have this glass 10 years, more or less. Tehát 10 éve van nekik ez az üveg körülbelül. And we use every day for several hours. Nap mint nap. Not in the winter, of course. Használják, mármint nyáron, télen nem. At the moment, we have no problems. Hát eddig még nem volt problémájuk. So in the normal use, it's. Igen, Laci? Na várjál, te most, ezt én nem értem. Ja? Oh. How it tolerates the expansion due to radiation to the heat. It's the normal expansion, like the double glassing. Of course, when you order the window, the frame, you consider the dilatazione. Dilatation. Yeah. Tehát nem tudom, értetted, de tehát, hogy... Ja, bocs. But the problem is you can cut of course the igloo. You order the igloo if you know nem exactly. vágható, pontos méretre kell rendelni. Ja. It's Na, azzal jön. Ja. Igen, most értem én is. Tehát, hogy az volt a rétegrend, hogy edzett üveg a külső, aztán jön a fólia, aztán nem tudom milyen a belső. What? Non ho sentito. Tempered glass. The temperature, the maximum in the external slab was 50 gradi. Yes. 15 degrees. But you know, is the problem who you have any time when you use the glass. Tehát ez mindig probléma, amikor üveget használunk. Many times, the last days we walk in the city, in the center city in Cagliari, and we see the window, you know, of the shop. But, okay, the glass was crashed because it don't consider the dilatation, you know. Igen, this is a problem who you have. In the frame, of course, there is a system to amortizzare. Yeah, I can to consider the dilatation. Tehát, hogy ugye ezeknek nagyobb a hőtágulása, mert nagyobb lesz a hőmérséklete, és helyet kell hagyni a keretben a hőtágulásra. És hogyha normál
üveghez készül, kicsi a hőtágulási hézag, és betesznek ilyen üveget, akkor az eltörhet. Jó. Igen. So the U value went up to 28, sorry. 28. What comes it from? Such a low U value. Is the one, the U value, the glass, U value was 1 at double glazing. Yes. And it's a sage glass, Sage. Then it went down to 0.28. Yes. Why is so huge difference? I don't know. It's the difference is not. We don't measure the difference. Tehát ők nem mérték. Difference of U value. Sì. Yeah. Yeah, but the difference of U value is considered. No, ma aspetta, cioè come mai riusciamo? Ma non siamo noi a misurarlo, è l'industria. Is the industry tell me which is the value. We don't measure the value, you know. So we consider the value who the industry give us. The value of the U is when it's measured in the own state. Yeah. Okay. Hát érted, szóval az It was ipar adja clear. nekik, de azért majd végig kell gondolni. Ja, ezzel érdemes végig gondolni. There is the. Yep. Okay. We think and we consider that AC glass works when they are in the off state, switch off, works like a very burst, the burst low head glass glaze. Okay? When we switch on AC, the features and the performance. Az online hallgatóknak köszönöm a részvételt. Véget ért az előadás. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!